célom, hogy ne a tanúsítványért tanulj. Azt sem tudom, hogy most itt miről van szó. Igazából szerintem nem is én iratkoztam fel erre az e-mailre. A célom, hogy ne a tanúsítványért tanulj, hanem a rengeteg tudásért, amit a gyakorlatban is hasznosítasz. De a tanúsítvány nem csak egy értéktelen papír, hanem a cél, amit ha elérsz, büszke lehetsz magadra. Ha szeretnéd te is megszerezni a tudás mellett a névre szóló tanúsítványod, akkor vár rád a szabadúszó webdesigner képzés. Üdv, Attila! Most az a helyzet, hogy szerintem édesanyám, édesanyukám iratott engem föl. Tehát ő iratkozott fel erre az e-mail sorozatra, vagy nem tudom, hogy mi ez, de én nekem ez teljesen idegen. Igen. Megújult a Vivantis. Most indítottuk el az új Vivantist, és addig várjuk, hogy végre. Hello Gorgeous! Most indítottuk el az új Vivantist, és alig várjuk, hogy végre kipróbálhassa. Mivel tudjuk, hogy nincs két egyforma szerelem, 10% welcome kedvezményt kínálunk mindenre, így alaposan megnézheti az összes terméket, és talán egy párszor tényleg szerelmes is lesz. Csak írd be a következőt. Hello Gorgeous! Továbbra is széles választékban kínálunk parfümöket, dekoratív és testápoló kozmetikumokat, divatkiegészítőket, ékszereket, órákat és az egészségedet szolgáló termékeket. Hisszük, hogy az új weboldal ugyanúgy elnyeri tetszését, mint a miénket. Hogy lehetne valami jobb? Tudassa velünk és együtt ránézünk. Kezdődik a show. És akkor itt még sorolja fel a különböző termékeket, ezt most nem olvasnám fel. Fővárosi misszió van, amin változtatnál. Szerintem olyan mindenkinek van, amin változtatnál.
értesítünk benneteket, hogy az SDBN1 tokenek havi kifizetése megtörtént, az összegek már jóváírásra kerültek a token tulajdonosok számláján. Na jó, ebből inkább most nem megyek be. Ezt se szoktam nagyon követni. Jó vagy nem jó, de nem szoktam. Valahogy nem leszkek együtt ezzel a dologgal, de biztos, hogy jó. A some money. Befektetés. És sikerül belelélegeznem mindig a mikrofon. Csont Attila, ez is valami marketinges. Egy sikeres vállalkozást felépíteni baromi nagy kihívás. Mikor annó elkezdted, akkor te sem gondoltad, hogy ennyi munkát kell beletenni, és ilyen lassan kezd majd talpra állni, nem? Ez a rágó ilyen szilites, nincs benne cukor, csak édesítőzár. Hidd el, ez az érzés nekem sem ismeretlen. Évek teltek el az egy helyben toborgással, várva a nagy áttörést, hogy végre többet keressek, mint egy gyári munkás minimálbéres. A nyári munkásdiák, még zöldfülű vállalkozgató koromban az volt bennem, hogyha majd elmondhatom magamról, hogy nagybetűs vállalkozó vagyok, akkor mindenki csodálni fog, rajongani fognak értem, és baromi sok pénzt fogok keresni. Aztán rájöttem, hogy azzal, hogy vállalkozónak mondhatom magam, az még az égvilágon semmit sem jelent. A vállalkozásod mögött rejlő tudás, szorgalom, alázat, hozzáállás, ügyfélkezelés és milliónyi dolgok összessége fogja azt eredményezni, hogy egyre jobban fogsz élni. A Dream Business projektünket is azért találtuk ki, hogy az átláthatatlan vállalkozói labirintust kicsit leegyszerűsítsük neked, és lásd azt az utat, amin boldogan és büszkén végig fogsz tudni haladni. Október 13 és 17 között minden nap jövünk egy-egy tanító jellegű videóval, ahol bemutatjuk a vállalkozás építés egy fontos szeletét. Granite Bank. Kindle Direct Publishing. Hello, we're excited to announce that KDP print book distribution is now available on Amazon.ie and on Amazon.com, enabling you to reach more readers. Na jó. Nagyon sok e-mailem van, amit nem nyitok meg soha. Néha szoktam törölgetni őket, de egyszerűen nem bírok velük. De ezek mind ugyanaz nagyjából. Adorján Ádám, na ez egy jó. Szia, ezen a héten is tovább mélyedtem a human design-os anyagokban, és megint volt egy kiemelkedő perspektíva, amit teljesen megfogott, így szólt. Az élet navigáció. Gondolj bele, minden nap döntéseket hozol. Merre menj, mit csinálj, kivel beszélj, mit mondj, igent vagy nemet. Nem tudom, hogy
információt gyűjtsön, tapasztalatokat mérlegeljen, érdekes gondolatokat alkosson,